Zoltán? Tessék. Milyen gumikat használsz? Így a nézők kíváncsiak rá. Fogalmam sincs. Fekete? Barzó. Milyen nyomáson használod? 2-1. 2-2-1. Aha. Pali, néhány szót? Jó az idő, hajrá, hoztam biciklit, felkészültem. Új gumival. Új gumi. Újat tettél fel hátra, helyre a köves izére? Ezt holnap megessz itt ez a 18%. Jó. Ez egy Schwalbe, micsoda? Fekete. Nobinik. Fekete. Még maradt 3. Milyen nyomáson használod? Ahogy jó esik, nem tudom, most 1.8. Technikai adatok is vannak. Ez a így megnézem, ilyenen. Ricsi szintén Nobinik. Hátul meg. Rotyira. Te 2-2? 2. 2? Legalábbis. 2 bár. De érzésre nyomom. Érzésre. Ami a hüvelykújban van. Így van. Nyomásmérő, jó?